Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atyaisten előtt. Fogadja az Úr a kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére mindannyiunknak és az egész Anyaszent Egyház javára. Viselt szívedet, Urunk, egyházat sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben. Benedek pápánkkal, István érsekünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a föltámadás reményében álló testvéreinkről, és mindazokról, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted. Részesei lessünk az örök életnek, és dicsőlítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által, ő általa, ő vele és ő benne. A tiéd mindenható Atyaisten, a Szentlélekkel együtt, az Atyaisten dicsőségében. Amen. Ennyi? Ennyi. Semmi tánc? Még táncolja egyet. Táncolja, papa sem, Ezután nem szabad. táncolja.